Sziasztok! Veres Áron vagyok, az eToro-n Aron 68-ként találtok meg. A mai videóban a támaszokról és az ellenállásokról fogunk beszélni. Megnézzük, hogy hogyan vesszük fel a támaszokat, illetve az ellenállásokat egy konkrét példán keresztül, legyen ez a Palantir részvény árfolyam görbéje. A Palantir dokumentumoknak a kezelésével foglalkozik, ügyfeleik között vannak kormányzatok, ott van az amerikai hadsereg, olyan intézmények, amelyek különösen kényesek a dokumentumok kezelésére. Ebből az is következik, hogy nem igazán fogják váltogatni a szolgáltatójukat. A Palantir részvénynek az árfolyam görbéjét. Ehhez beírom a keresőbe azt, hogy Palantir, és már hozza is a megfelelő részvényt. Kattintsunk rá a chart gombra. Jó, megjelent a Palantirnak az árfolyam görbéje. Itt látjuk azt, hogy egynapos gyertyák vannak. Nagyítsuk ki ezt a grafikont. Magamat áthelyezem egy picit, hogy magát a grafikont jobban lássuk. Na most ez így még nem elég áttekinthető számunkra. Célszerű egy nagyobb részt látni a görbéből, ezért az egeren a görgőt fogom használni. 1, 2, ez így már szinte elég is lesz, ahhoz, hogy egy áttekinthető görbét kapjunk arról, hogy milyen határok között mozgott ennek a részvénynek az árfolyama. Vagyunk tulajdonképpen kíváncsiak, hogy mikor vesz, illetve mikor ad el a nagy pénz. Itt az intézményes befektetőkről beszélünk. Ezek között mozognak a kis halak, ezek vagyunk mi, a kis befektetők. És próbálunk valahogy nyereséget kihozni. Tehát mindig előnyben vagyunk akkor, hogyha van egy rálátásunk arra, hogy milyen árfolyamnál jelennek meg az intézményes befektetők. Ha ránézzünk erre a grafikonra, azt látjuk, hogy itt van egy ilyen alsó szint, meg egy felső szint. Illetve még van egy néhány szint, ahonnan az árfolyam mindig visszapattan. Próbáljuk meg berajzolni ezeket a szinteket. Vízszintes vonalat úgy rajzolunk, hogy erre a tollra kattintunk rá, megjelenik egy eszköztár, ezen belül pont a Toolsnál vagyunk, és a Toolson belül a Horizontal almenüre kattintunk, majd pedig oda, ahova az egyenes akarjuk rajzolni, kattintunk egyet. Úgy próbáljuk ezt megrajzolni, hogy minél több csúcsot érintsen. Egész egyszerűen megfogom az egérrel, és így lejjebb húzom. Húzzunk be még egy ilyen egyenest, tehát Tools és Horizontal, akkor még egy vízszintes egyenes fog behúzni. Ha látjuk, itt van egy csúcs, meg itt van több ilyen csúcsunk, hát valahogy úgy próbáljuk elhelyezni, hogy minél többet érintsen a csúcsok közül, és mindig azok, amelyek az aktuális árfolyamunkhoz közelebb vannak balra, azok inkább relevánsak, tehát inkább azokat vesszük figyelembe, mint a távoliakat. Akkor nézzünk meg még egyet, Horizontal, és ha látjuk, hogy itt valahol van egy releváns egyenesünk. Mondjuk, hogy még egyet behúzunk valahova ide, és meggondoljuk magunkat, hogy ez mégsem annyira fontos, ez az egyenes, akkor egész egyszerűen az egérnek a jobb gombjával kattintunk, és eltűnik. Jobb oldalt láthatjuk, hogy milyen árfolyamoknak felelnek meg ezek az egyenesek. Na most, ha megnézzük a grafikont, akkor azt veszük észre, hogy ha például a legalsó egyenes nézzük, akkor ezen egyszer, kétszer, hát és szinte harmadszor visszapattant az árfolyam. Tehát ezeknél az esetekben
vízszintes egyeneseket rajzoltunk, de tulajdonképpen ezeket sávnak kell tekinteni, tehát ennek a környékén fog visszapattanni az árfolyam. Ha az árfolyam úgy halad, hogy fentről lefele érinti ezt a vízszintes egyenest, és visszapattan róla, akkor támaszról beszélünk. Látjuk itt egyszer visszapattant, utána még egyszer visszapattant. Ha viszont lentről felfele halad, és úgy pattan vissza, látjuk itt másodszor is visszapattant, akkor ellenállásról beszélünk. A támasznak az angol neve support, az ellenállásnak pedig az angol neve resistance. Ezeket az egyeneseket úgy tudjuk mozgatni, hogy a nyilat rávisszük az egyenesre, és akkor a bal egérgombbal tudjuk felle mozgatni. És olyan pozícióba próbáljuk hozni, hogy az árfolyamgörbe minél több pontban érintse ezt az egyenest. Az nem számít, hogyha áthatol egy kicsit rajta, mivel mondtuk, hogy ezeket igazából nem egyenesnek, hanem sávnak kell tekinteni. A támaszoknak és az ellenállásoknak van egy olyan tulajdonságuk, hogy a szerepük felcserélődhet. Ha megfigyeljük például ezt a középső vonalat, akkor egyszer ellenállásként viselkedik, megint ellenállásként viselkedik. Itt már annyit döngették ezt az ellenállást, hogy az árfolyamgörbe áthatolt rajta, következő ellenálláson visszajött, és most már megváltozott a szerepe, tehát ugyanaz az egyenes támasz. Tehát amint látjuk, az ellenállásból néha támasz lesz, a támaszból viszont megint ellenállás. A támaszoknak, illetve az ellenállásoknak a környékét értéktartománynak nevezzük, angol kifejezéssel area of value. Itt nagyon fontos az, hogy milyen alakja van a gyertyáknak, illetve milyen színe. Például látjuk azt, hogy ha ez a gyertya ugye piros, tehát az azt jelenti, hogy medve jellegű, a következő pedig egy lefele álló kalapács, az megint csak egy medve jelleget kölcsönöz neki, akkor a következő gyertya lejjebb lesz. Na most az ilyen gyertyát, amelyiknek két katóca van, és maga a test az nagyon kicsi, azt doji gyertyának nevezzük. A doji gyertya esetében pedig gyakran van trendfordulónk. Mivel hogy ez már a következő ellenálláshoz nagyon közel van, be is következett a trendforduló. Vettük napos gyertyák esetében az ellenállásokat és a támaszokat. Nézzük meg, hogy hogyan néznek ki az árfolyamok egy órás gyertyák esetében. Itt már nem annyira egyértelműek például a gyertyáknak a színei, nem olyan tiszta az, hogy itt most felfele vagy lefele mozgunk. Ahhoz, hogy egyértelműbbé tegyük ezeket, válasszuk ki a helykínási gyertyákat. Ehhez a fogaskerékre kattintok, és ott áttérek helykínási gyertyákra. Na most itt egy kicsit megnyugtató számomra, hogyha mondjuk long pozíciót szeretnék felvenni, hogy ezek a gyertyák zöldek. De tudom, hogy ha rövid távon gondolkozok most, akkor nem annyira biztonságos ez a pozíció, mivel hogy az árfolyamnak ezt az ellenállást le kell küzdenie. Tehát ha biztosra akarok menni, megvárom azt, hogy átmenjen az ár ezen az ellenálláson, majd esetleg innen visszapattanjon, és úgy menjen tovább felfele. Soha sem kell erőltetni a kötést, mindig meg kell várni, hogy az árfolyam egy olyan értéket vegyen fel, ahol nyilvánvalóvá válik, hogy nagy valószínűséggel merre fog tovább mozogni. Térjünk vissza a napi gyertyákhoz, ahhoz, hogy megnézzük, hogy mi mozgatta tulajdonképpen a Palantírnak az árfolyamát. Azt látjuk, hogy már olyan 13-a körül elkezdett lefele mozogni az árfolyam. Azt tudjuk, hogy 15-én volt a negyedéves jelentése a Palantírnak, itt 16-án jelent meg ez a cikk,
miszerint bő 8%-kal zuhant a Palantir részvények árfolyama a keddi piacításkor, miután az egyedi adatelemzési platformokat kínáló vállalat újabb veszteséges negyedévről adott számot. De hát már előtte megjelentek a pletykák a rossz negyedéves jelentésről, úgyhogy ezért kezdhetett el esni az árfolyam. Persze a növekedési részvények esetében olyan nagyon nem kell azon csodálkoznunk, hogyha rosszul sikerülnek a negyedéves jelentések, ugyanis ők főleg a növekedésre koncentrálnak, tehát nagyobb pénzt fektetnek be kutatásra, fejlesztésre, terjeszkedésre, ezért nyilván a nyereségük nem szokott annyira jó lenni. Ezért nem is ijedt meg Cathie Woods ettől a jelentéstől, pedig Cathie Wood elkezdi vásárolni a cég részvényeit, akkor annak nyilván felhajtó ereje van. Láthatjuk, hogy az aktuális gyertyánk az zöld, mivel ez Heikin-Ashi, ezért ez azt jelenti, hogy növekvő a tendenciánk, de itt van egy ellenállásunk, tehát én most ebben a pillanatban nem kötnék erre a részvényre, mivel hogy bizonytalan az, hogy áttörje ezt a támaszt, vagy pedig nem. Én mindenképpen megvárnám, hogy a támaszt áttörje, és lássam azt, hogy tényleg megindult felfele. De a lehetőségek jók, tehát ennek a részvénynek az árfolyama valószínű, hogy a jövőben nőni fog. A mai videóban megbeszéltük a támaszokat és az ellenállásokat. Ha úgy érzed, hogy értéket kaptál ettől a videótól, akkor nyomd meg a like gombot, illetve iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm!